Ez volt a mai nap második borulása. Az indulás után 5 perccel és 100 méterrel. Várjál, kicsit elfordítom a csollagot, jó? Hát, a legénység nevében köszönjük szépen a vidám perceket. Levezünk közben arra a partra, mert nem haladunk arra. Öreg, egyrészt haladunk, csak nem arra nézel. Másrészt meg kopádat befogod, mert miattad szenvedek. Videót is vigyázzatok. Ott kicsi a víz. Na miért mindenki?